Jó. Na. És kell ez egyáltalán neked? Jó, Ez a hülye cumis üveg. De most csak cumizol. Ez csak cumi. De ha szívnád, akkor nem csöpögne. Úgy játszik, mert nem fogy. Ugye alkotod ki? Behalok rajta. De gyönyörű. Most már neki leodult, mert láttam, hogy úgy meg volt szívva. De most megint nem. Egy kisgyerek vagy te nagyon. Ilyenkor. De milyen fura lenne este, két macskával alszunk éjszaka, hogy ilyen nagy cica jelenne meg az ágyunkba.